Megújult a piac tér Karcagon, megrongálták a térfigyelő kamerákat, árad a Tisza. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. február 12-én 18 óra 5 perckor. Európai Uniós forrás segítségével a Karcagvárosi Önkormányzat befejezte a vásárcsarnok melletti nyitott piactérnek a lefedését a TOP 1.1.3 kötőjel 15 kötőjel JN1 kötőjel 2016 kötőjel 00015 pályázat keretén belül a helyi gazdaságfejlesztés című pályázati kiírásra benyújtott projekt 100 millió forint 100%-os visszanemtérítendő támogatásban részesült. Karcagvárosi Önkormányzat a pályázati forrásból az 5300 Karcag Kacsú utca 7-9 szám alatt található zárt vásárcsarnok melletti nyitott piacterének lefedését valósította meg annak érdekében, hogy a helyi termelők helyi piacra jutásának körülményei javuljanak. Külső bevásárló rész újult meg teljesen, hiszen eddig egy szabadtéri piac területen lehetett megvásárolni a háztartásokba szükséges zöldséget, általában a piacon árult termékeket. Ez a szabadtéri terület újult most meg, egy teljesen új burkolatot kapott, megfelelő csapadékvízelvezetést és fedett részé került átalakításra. Tehát azt gondolom, hogy egy olyan kulturál területen lehet most már a piaci bevásárlásokat folytatni, ami egy picit az időjárás viszontagságaitól is megkíméli mind a vásárlókat, mind pedig az eladókat. Európai Uniós forrásból, toppos forrásból került felújításra a piac területe. Közel 110 millió forint volt az, amit erre a beruházásra költhettünk. Mindenképpen meg kell jegyezni azt, hogy természetesen a területnek a rendezése nem ért ezzel a pályázattal véget, hiszen nagyon sok további fejlesztés fogja érinteni a jelenlegi területet is. Elindult a kerékpárút fejlesztés, ami érinteni fogja a piacot, tehát maga a megközelítése is teljesen újszerű lesz, foglalkoznunk kell majd a parkolóknak a további kialakításával. És ahogy itt a piac terület mellett látszik, még a tereprendezés az a jobb időre vár, ez már önkormányzati feladatból kerül majd megvalósításra. Terveink szerint ez további zöldítéseket jelent, faültetéseket, illetve gyeprácson keresztül füvesítünk, amely azért is nagyon fontos, hiszen ez a rész is, amikor egy picit nagyobb a piac, ugye tudjuk a csütörtöki, szombati napokon azért jelentős elárusító várható a karcagi piacra is, és reméljük a jó idő elérkeztével azért ez a szám valóban meg fog ugrani, tehát majd ezeket a területeket is be lehet vonni a piaci elárusító részbe. Az acéltartó szerkezethez kapcsolódóan megépítésre kerültek a fém vázszerkezetű kemény fa standok. A fejlesztendő terület járda felülete térkőburkolattal került megépítésre. A piacra járók többsége kerékpárral érkezik, ezért 5 darab 8 állásos kerékpártároló is elkészült. Egy 21. századi színvonalú piaci terület valósult meg, amely fontos szerepet tölt be a lakosság ellátásában, és egyúttal közösségi térként is szolgál. Ez jól mutatja a kormány vidéket támogató politikáját, azt a gazdaságpolitikát, amely egyúttal lehetővé teszi azt, hogy ilyen beruházások megvalósuljanak. És fontos a lakosság ellátása szempontjából is, hiszen a helyi és környékbeli termelők ide tudják hozni a javaikat, a finom élelmiszereket, a jó minőségű termékeket, zöldségeket, gyümölcsöket, és itt a lakosság közvetlenül személyes ismeretség alapján is tud vásárolni. Rövid ellátási láncról van szó, ahol megvan a bizalmi viszony a termelők és a vásárlók között valamennyiüknek a javára, és ez egyébként a Covid idején is, de a későbbiek során is biztos vagyok abban, hogy elősegíti a karcagi lakosság jobb élelmiszer ellátásán. A Széchenyi 20-20 program keretében megvalósult pályázat a helyi termelők helyi piacra jutásának támogatása célterületre irányult. A város szempontjából, de nem csak a város szempontjából, hanem a térség szempontjából is fontos ez a beruházás, hiszen azok az idősebb karcagiak is emlékeztek rá, hogy ez a karcagi piacrész, ez a Baromfi vagy Tyúk piacrész, mindig egy kicsit ilyen kipakolós volt, egy kicsi mostoha rész volt, hiszen amikor megépült a vásárcsarnok,
akkor ide pakoltak azok az árusok, akik zöldséget, baromfit árultak, és igazából mindig hiányzott az, hogy legyen egy kulturált, egy szép része itt a piacnak is. Ez a rész fedett rész, tehát esőben, hóban, rossz időben is nyugodtan lehet kényelmesen vásárolni, és fontos az, hogy nem csak egy vásárlási, hanem egy találkozási pont is a karcagi piac. Hiszen szombat délelőtt olyan emberek találkoznak, olyan emberekkel lehet összefutni, hogy egész héten nem találkozunk velük. És nem csak az árusításnak, nem csak a kereskedelemnek, hanem a találkozásnak, az ismerősökkel való, barátokkal való találkozásnak is fontos pontja. Olyan, mint régen Rómában a fórum. A fejlesztés eredményeként a településkép rendezettebbé válik, és nő a lakosság életszínvonala. Nem ért véget a piacnak jelen pályázatban a fejlesztése, hiszen azért van még olyan tennivaló, amely nem volt része magának a pályázatnak, így az önkormányzatunkra vár, illetve további pályázati lehetőségeket, meglévő forrásokat fogunk majd a további fejlesztésre fordítani, mint ahogy itt a mögöttem látható területen is elkezdődik a Városi Önkormányzat által a gyeprácsok készítése, és itt egy olyan füvesített zöld felület lesz, amelyet a későbbiekben akár a piac terjeszkedésére, vagy nagyobb piacok esetén, ugye a csütörtök és a szombati piacok esetén még be tudunk vonni majd az elárusító helyek közé. Folytatódik a parkolóknak a kialakítása, a csapadékvíz elvezetése természetesen, ami nagyon fontos a piac környékének a szempontjából, illetve már elkezdődött a kerékpárútnak az építése, amely majd a piac megközelítését teszi sokkal jobban és biztonságosabban lehetővé. A karcagi rendőrök gyanúsítottként kihallgatták a feltételezett elkövetőt. Ismeretlen személy 2021. február 7-én 20 óra és 22 óra között a Karcag belterületén kihelyezett és Karcagváros önkormányzatának tulajdonában lévő 4 térfigyelő és rendszámfelismerő kamerát megrongálta. A rendőrök a térfigyelő kamerák felvételei alapján rövid időn belül azonosították a feltételezett elkövetőt, akit előállítottak a karcagi rendőrkapitányságra. A nyomozók gyanúsítottként hallgatták ki a helyi férfit, aki elmondta, hogy dühét kívánta levezetni, és egy farúddal leütötte a kamerákat. A karcagi rendőrkapitányság rongálásvédség elkövetésének megalapozott gyanúja miatt folytat eljárást a férfi ellen. A csapadékos időjárás következményeként áradnak folyóink. Vízszint emelkedés jellemzi a Tiszát, az Agyvát, a Körösöket és a Hortobágy-Berettyót egyaránt. A felső Tiszán újabb árhullám indult el, ami a jelenlegi számítások alapján 700 cm-t elérő, illetve azt meghaladó tetőző vízállásokat idéz elő a Közép-Tisza vidékén. Kismértékben nőtt a belvízi elöntés a köti vízig működési területén, megközelítve a 9000 hektárt. A csapadékos időjárás, illetve a felmelegedés következtében a Tiszán és a mellékfolyóin árhullámok indultak el. Januárban a Tisza vízgyűjtőjére leesett csapadék mennyisége csak a Zagyva-Tarna rendszerben nem érte el a sok éves januári átlagot, az összes többi vízgyűjtőn meghaladta azt. Februárban tovább folytatódott a csapadékos időjárás a felső vízgyűjtő területeken. A mi szakaszunkon Kisköre és Fegyvernek között jelenleg elsőfokú árvízvédelmi készültség van. Ennek az az oka, hogy február hónapban az átlagosnál jóval nagyobb csapadék esett le. Jellemző, hogy az első 9 nap alatt leesett a februári átlag csapadék. Ez a felső vízgyűjtőt jelenti a Tiszán, a Bodrogon és a Szamoskrasznán. Ebből alakult ki egy árhullám, ami tetőzött Vásárosnaménynál, abból itt is vízszintemelkedés jött létre, de ráfutott egy következő árhullám is, ami a tartós csapadékból adódik, és ezek összegeződnek, és most újra áradó a Közép-Tiszán is a vízállás. Hát jelenleg a kiskörei vízlépcsőnél meg kellett szüntetni a duzzasztást. Ugye olyan vízszint alakult ki, ahol már a duzzasztás tovább nem tartható fent, úgyhogy hétfői nappal a duzzasztás megszüntetésre került, ezzel párhuzamosan elsőfokú készültség lett elrendelve. A készültség jelenleg nem igényel komolyabb védekezési munkálatokat, figyelőszolgálatot tartunk a töltésen,
illetve ha ez tovább emelkedik, és elérjük a 700 cm-es vízállás Kiskörénél, akkor ott a másodfokú készültség is elrendelésre kerül. Itt Szolnoknál még jelenleg nincs készültségi fokozat, de az áradó vízállás miatt hétvégére várható, hogy itt a Tisza-Csongrád-Szolnok közötti szakaszán is elrendelésre kerül az első fokú készültség. Feltorlódott már az előző kisebb árhullámoknál is az úszadék a kiskörei vízlépcsőnél. Ez az úszadék most ugye tovább halad, mivel felnyitásra kerültek a táblák. Ezért tapasztalható a Tiszán ezeknek az úszadékoknak a megjelenése. Felállítottunk egy figyelőszolgálatot, a mi szakaszunkon 5 helyen figyeljük a PET palackok érkezését. A jelenlegi számításaink szerint 10 és 30 darab érkezik percenként. Ez a zárhullám további szakaszában is várható lesz. A felső Tiszán a sok éves februári átlag 129%-a 81,9 mm hullott le 9 nap alatt. A Szamos-Kraszna vízgyűjtő területére 36,5 mm, a sok éves februári átlag 107%-a, míg a Bodrog vízgyűjtőjén 49,9 mm, a sok éves februári átlag 109%-át regisztrálták. A legfrissebb meteorológiai előrejelzés szerint a következő 6 napra a felső Tiszára 25,8 mm, míg a Bodrog vízgyűjtőire 23,9 mm csapadék várható. Ennek halmazállapota az érkező lehűlés következtében vegyes halmazállapotú lesz. Sajnos nincsen védve, úgyhogy az minden évben mondhatni elárasztja azt a részt. A kis házak általában cölöpökre épültek, tehát nagy kárt nem tesz bennük, aztán ahogy elvonul a víz, akkor lehet rendbe tenni még egyszer az egész kertet, meg a ház környékét. Hát itt a stégeknél körülbelül, mint ahogy látszódik is arra följebb, ott van egy nagy ilyen úszósziget, ami fönn akadt a stégeken. Hát aztán a tulajdonosok vagy megpróbálják ellökni, valahogy elhúzni, vagy pedig egyszerűen majd csak megoldja a természet maga, hogy húzódik vissza a víz, hát ha megy tovább. De sok szemét jön. Az elmúlt napok csapadékos időjárása következtében újabb árhullámok indultak el a Tiszán és mellékfolyóin. A hazai felső szakaszokon az előző árhullám apadó ága újból áradásnak indult. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon. Ne feledjék! Vigyázzunk egymásra, és viseljünk maszkot. Viszontlátásra!